Sziasztok, én Uzor a 09 és most itt van velünk. Star Predator, sziasztok! És Gamer 77, szevasztok! És most resztül a Skype őfiket fogunk. Fogjuk felseszni az agyunkat, mint mindig. Hát miért ne? És egyedül nem vicces. Ja, és amúgy Gamekiller XX MH Plus, én Star Predator ZK, és Usaru vagyis. Pedig egy örök, defa. Próban nagyon durván jó, vágom. bevéd a Star Predator. Szőke zsidó! Szőke zsidó. Mindenkinél van OP? Hát én nálam mondom nincsen, mert én beraktam a cseszembe. Mert nem adtál egy darabbal többet, szégyen magad. Viszont köcsög. Mit váltoltok itt, Pistik? Szőke zsidó. És a parasztot nem kaptam el, messze. Valaki tud adni egyetlen rohadt nyilvesszőt? Nem. Én lemagadnak egy kezdő. Na, gyár, gusztustalan. Jó, menjél már. Uzaru, bírsz adni egy kis aranyalmát? Csipitek. Nézzetek. Ez az emberek! Végre elállt az eső, és végre nem robbal a felvétel. Na, és akkor fogad... Jó, most megy akkor felfele nekem sok-sokra ez izé. Nagyon durva egy próba, nagyon lehet. Én itt nagyon tudok ugrálni. Hát, hogyha egyszer leesett ugrálni. Na, egyébként most ezt azért érezzük jó kis videónak, mert ebben semmit nem fogunk csinálni, mert senki nem mer ide jönni, és akkor csak így röhögtetjük a nézőket. Picsába, belőttem és nem dulladt ki. Zégő volt. Oly nehéz, hogy lelöknélek izé. Záru. De ott a nál 5 és 2, amikor kiszedik a fejedet. Amúgy most mi nekünk mind a hármoknak a YOLO-pack van. A YOLO-pack lehet videó alatt el fogjuk küldeni. El fogjuk küldeni. Hogy elnézést kérünk azoktól a nézőktől, akiket esetleg legetizünk, hogy ilyesmi. Hogyha néztek a videót, akkor előre is bocsánatot kérünk, csak ilyen elszabadul a pokol, és akkor így. Amúgy, aki ad nekünk kópiamat, meg minden, azzal le fogunk szevizni. Igen, de vicces volt. A társamat. Várj, ezt nekem mennyi sebez? Nem áll, lelököd a picsába. Nem. Tégedet. Egy gadget kis cigány. Amúgy mi a csatornád neve izé? Hát akkor menjünk már valahol másra az uncsi, nincs senki. Már menjünk Én halálszigetre. megkúrom ezt a fát. Halálsziget. Ó, elveg segítek, én igen oldalul. Fúgyj, gusztustalan, hogy a szállpalát, egy videót nem bírsz ki baszás nélkül, hát. Hova mész, Krisztián? Toronyba. Megyünk? Ja. Szőke, Lejött egy diás. az igen, beakadtam az izébe, majdnem leestem. Hát én 100% itt leesek, szóval ne bújjatok elég. Gyerünk! Én nem merek ugrani. Ez annyira... Uzárul át! Úristen! Milyen Meghaltál. szar volt ez? Meghaltam. De Tudtam, hogy nem kell ott menni. itt van egy, azt kibírom. Hát ez ilyen szépen De jó, hogy kizsaptuk. nem kaptam elvértet. Egy kicsi a fejed, ember. 2 V1-be csaptam ki őket, testvéreim. Hát, buláncs. Ez a videó úgy annyival fog állni, hogy Krisztián lerohanja a népességet, megöl mindenkit, azt Ákos meg osztozik a cuccon. Tudok, nem azért, én már kiterveltem magamban, meg Ákos is, hogy lesznek néha ilyen péntekes live-ok. Live. Ja, lehet. A közte lesz a League of Legends, amivel még eléggé fosok vagyunk. A Minecraft Skype PvP, a minden igaz. De most nem mondjad már mindenkinek ki a nevét. És a... Jó, hogy nekem még nem tudjátok a nevem, én vagyok a titkos. Mert ő Rajmi! Krisztike. Jön egy noob, jó, hogy izéritek a falat, de jön egy noob. Egy diás, egy diás. Milyen noob! Kiszedem én. Bassz! Lelöktök! Tököm, egy diás. Predator! Itt van milyen jó fülye gyerek, ezzel egyszer teameltem, de mögött. Lelöktem. Jó van. Köszönjük kisfiam, ezért most járok ex. Ott egy diás! Yeah, megöltem egy gyereket! És ennek ennyire kell örülni. De nem jó, mert utána így izébe van, hát így a videó kedvéért gyere már tudjából. Ja, mindig a videós, mindig aki videózik, az lesz fosztedve. Megnézhetem mennyi... Uzáró, megnézhetem mennyi sebzek létszik. Ákos összement. Nem, köszönöm. Ákos! Jött. Azt a rohadt mindenit. Most kapsz egy kicsit. Menjél innen, hülye gyerek.
Alól jön egy gyerek. Jön egy gyerek. Jönnek mellém is jön. Védavét lelőttem. Ok, test! Hát De nem kell, síts. De micsoda. ez Unatkozok. egy unatkozás. Unatkozás! Mindjárt bemehet templom. Itt vagyunk előtte. Szóval mész! Templom. Templom előttire megyünk! Vezessünk el. Ja! Jó! Ide! Igen, ide. Nekem Azt ez hittem, hogy első. gombasziget vagy... Megy, és le is lökjük. Figyelj meg, hogy lelökjük. És... Nem hát! Ó, itt egy noob, itt egy noob! Már előttem egy émesztőt, azt nem pertalált. Te most testvérem vagy, tudod, hogy csinálod? Láng. Uzaru, hadd mutassak valamit, majd egy pár létsző, hogyha ide jön, nem is értek meg semmit, egy trollkodást akarok mutatni. Leütök Király. ezzel. Én egyszer úgy öltem meg egy diaszettes trollkodásból, hogy így nagyban ütöttem, és aztán átváltottam egy életnél kézre, és belecsaptam egyet, és úgy öltem meg. Hey, te mit mertél csinálni? Te mit mertél csinálni? Ákos Starbucksba hagyjad már! Attól még, hogy ilyen jól... Na! Aranyalmával! Te az enyém vagy. Aranyalmával! Pókember! Állj meg, pókember! Tessék, pókember. Kaptál egy Na puszit. miért néztem vért? Olyan mindjárt az RBT. Game Killer, gyűl megint a Zsuzsó. Amúgy Hagyjátok befeltem az RBT-t, azt hagyjátok elvenni. Meg akarom. Tímelek. Én tökre Hát csaj, bírom jó. azt, hogy így nagyban nézegettem, hogy hol vannak playerek, és azt látom, hogy egyfolytában lezuhannak az első blokkoknál. A csaj, oké. Ezt így annyira bírom. Már mert beragott a falba, és én nem látom. Itt egy noob! Itt egy noob! Ez az előttem! Én lőttem, hát nem mindegy. Shit. Szerintem ez a videó ennyit volna, nem? Vedd! Igen! Ne, ezt megölöm. Hagyjátok három. meg a következő videóra a izét. Nem! Star Predator mehet? 3. Ne, még először gyertek ide fel a fára. Nálok itt ezen a sarkon. Te állsz ottan meg ne üljél. Na. Te meg ott állsz. Ha tetszett a Tudod, videó, mit ülgessél? hogyha tetszett a videó, kérlek nyomjatok rá egy lájkot, És És hogyha égek! iratkozzatok fel, és ha nem tetszett a videó, Akkor akkor kurva anyád. megfúrjuk a játékot. Á, Sziasztok! Sziasztok!